Szia! Az egyik kérdésem az lenne tőled, hogy mióta űzöd az amerikai fotballt? Sziasztok! 1 éve csatlakoztam a Ladieshez, és hát nem mindjárt az elején bedobtak a mélyvízbe, júniusban már játszottam, úgyhogy elég kevés tapasztalattal, de jó. És veszélyes sportágnak találod egyébként? Hát, mihez képest? Szóval veszélyes persze, de megfelelő felkészüléssel szerintem ez kiküszöbölhető. Meg hát neked kell a nagyobbat ütni, És akkor minden rendben. Igen. És amúgy neked sok sérülésed volt már? Nekem még nem volt egy sérülésem se, szerencsére, csak ilyen kisebb zúzódások, meg ilyenek, de nem komolyan. Hát akkor további sok sikert kívánok! Köszönöm szépen! A company always on the run. Nos, az első kérdésem az lenne hozzád, hogy hogyan áll a társadalom és a külvilág ahhoz, hogy lánylétedre ennyire erőszakos sportot űzöl? Hát igazából az én ismerőseim annyira nem lepődnek meg azon, hogy pont én amerikai focizom, mert tudják, hogy milyen vagyok, de a nagy többség meg szokott lepődni azon, hogy egyáltalán lányok is űzik ezt a sportot, mert túl durvának gondolják. Értem. És honnan jött az ötlet, hogy ezt a sportot válasz? Hát igazából már egy ideje nem sportoltam, és csak ültem otthon a kanapén, és eszembe jutott, hogy miért ne csinálhatnám ezt, és rákerestem, hogy egyáltalán van erre itthon lehetőség, kiderült, hogy van. Bejöttem egy edzésre, és azóta itt vagyok. I can't deny. Bad company till the day I die. Until the day I die. Until the day I die. Szia! Az első kérdésem az lenne hozzád, hogy Magyarországon nehéz női amerikai futballcsapatot és ezáltal edzési lehetőséget találni? Szia! Egyelőre igen, mert ugye csak egyetlen női csapat létezik Magyarországon, bár vannak lányok, akik egy-egy férfi csapatban játszanak, de ez ritka. Tehát tulajdonképpen itt Budapesten jók a lehetőségek, és itt is csak ez az egy csapat van, de nagyon szeretnénk, hogyha ez megváltozna a közeljövőben, és minél többen játszanának, és ezáltal minél több csapat alakulna, és lehetne esetleg magyar bajnokságot játszani, meg hát válogatottat összetenni, ez a távlati cél. Persze, és ezáltal mennyire gyakran fordulnak elő mérkőzések más csapatokkal? Általában ugye az osztrák ligában indulunk el, tehát ott mondjuk évente egy olyan 6-7 mérkőzésünk van, ugye a fele az Ausztriában, és akkor emellett még próbálunk szervezni ilyen barátságos mérkőzéseket különböző csapatokkal. Viszonylag kevés női csapatban, megint csak a környező országokban, de például a prágai csapattal elég jó kapcsolatunk, és velük szoktunk játszani legalább egy meccset évente, illetve még vannak más cseh csapatok, meg a lengyelekkel is tárgyalásban vagyunk, tehát még így a közeljövőben lehetnek más mérkőzések is. Köszönöm szépen, hogy válaszoltál. Én is köszönöm. Ruhaigazítást is, csak hogy mindenki csini mutasson. Az amerikai foci legfontosabb szabálya az, hogy mindenki csini nézzen ki. Ezért használok fogvédő helyett egy szumit. Minden edzés ugyanúgy épül fel a héten? Ezen a héten hasonlóan épül fel a legtöbb edzés. Talán, hogyha meccs előtti, tehát mondjuk a holnapi edzés az kicsit máshogy fog kinézni, ott inkább csak átismétlünk már dolgokat, tehát mondjuk intenzitásból már visszaveszünk, de amúgy hasonlóan néz ki.
de ugye ez már konkrétan a meccs előtti időszak. Ugye, hogyha mondjuk éves szinten nézzünk, akkor nyilván ugyanúgy van, mint a többi sportban, alapozási időszak, alapvetően technikai időszak, és aztán utána mérkőzésről mérkőzésekre, mondjuk az ellenfélre való felkészülésnek az időszaka. Értem, és mióta edzed a lányokat? Hát pontosan nem tudom megmondani, igazából lehet, hogy valaki okosabb. Amikor elindult ez az egész, tulajdonképpen onnan indult el az én karrierem is itt a lányoknál. Ott voltam az alapítóülésen is, és aztán utána végül először ideiglenesen, aztán utána véglegesen elvállaltam ezt a dolgot. Akkor ez a fő foglalkozásod, vagy ez csak egy hobbi a munkád mellett? Hát mint a legtöbb edzőnek ez igazából csak hobbi. Tehát ezt ilyen szerelemből csinálom, meg eleve itt az amerikai foci egészét. Tehát természetesen van főfoglalkozásom, és ez csak mellette.